Legutóbbi sikere után ismét klubjánál, az Ippon Judo esélynél edz Csernovicki Éva. Az olimpiai bronzérmes, kétszeres Európa-bajnok cselgáncsozó másfél hete megnyerte a Papp László arénában rendezett olimpiai kvalifikációs Budapest Grand Prix-t. A tatabányaiak 48 kilós sportolója, a bolgár Borislava Damjanova, a japán Kondo Ami és a Bissau-guineai Tassiana Lima után a döntőben az Európa-bajnoki ezüstérmes olasz Valentina Moscattal csapott össze. A találkozó nem hozott egyetlen értékelhető akciót sem, de amíg Csernovickit egyszer, addig az olaszt háromszor intették, így a magyar judós örülhetett a 4 perc végén. 63 ország, 407 versenyzője vett részt a versenyen, egy mini VB erősségű volt, úgyhogy szakmailag nagyon erős volt ez a verseny. Kvalifikációs verseny volt már az olimpiára, ugye a riói olimpiára, elég sok pontot adó verseny, ugye Grand Prix, úgy van nálunk, hogy Európa Open, Grand Prix, Grand Slam, Masters, világbajnokság és az olimpia. Így pontokban ez is különbözik, tehát még 100 pontot ad egy Európa Open, itt a Grand Prix az 300-at, és akkor is sorolódik föl, a Grand Slam az 600-at, és a Masters 9, VB, olimpia, tehát itt már 1000 fölötti pontokat ad. És tudni kell azt, hogy a világranglistáló az első 14 kerül majd ki Rióban, a nőknél, a férfiaknál 22, úgyhogy megkezdődött a kvalifikáció, ezért is volt nehéz. Mindjárt az első verseny és itthon, hazai közönség előtt nagyon szépen sikerült nyerni ezt a Grand Prix Évinek. Azt kell, hogy mondjam, hogy a második mérkőzése az volt az erőre hozott döntő a Kondo Ami ellen, a japán ellen, de ott is egy nagyon magabiztos versenyzése, 2 Juko értékű akciót dobott, illetve intették a japánt kétszer, úgyhogy végigkézbe volt a mérkőzést, őt hozzák majd a világbajnokságra is. Remélem majd ott is a döntőbe esetleg összetalálkoznak, és akkor hasonló eredmény születik, úgyhogy összességében nagyon jó egybe volt ezen a napon az Évi. Hazai közönség őt nem nyomassza, inkább azt mondom, hogy őt megdobja, segít neki, úgyhogy tényleg jól szívta magát ezen a versenyen. Tavaly nem sikerült jól a világbajnokság, ez egy csalódás volt. Most azért nem kell annyira nagyon messzire utazni, hiszen akkor Rióban volt. Most ez a 2 hónap, ez a felkészülés, és hát szerintem, hogyha sérülésmentesen tudom végigcsinálni, akkor biztosan valami szép eredmény születik, illetve ez a cél, hogy valahogyan hát ott a pontszerző vagy a dobogó környékére kerüljek, azt nem mondom ki, hogy aranyérmes legyek, bármi megtörténhet. Nyilván tavaly is úgy mentem, hogy akár meg is nyerhetem a világbajnokságot, és ez nem mindig sikerül, és nem mindig jön össze. Esélyes vagyok, de ez úgyis aznap tőlem. A világbajnokságot augusztus 25-e és 31-e között rendezik Csejabinszkban.